Az állandó választási hatóság tájékoztatása szerint 16 órakor 33,02%-os volt a részvételi arány az EP és 31,8%-os a helyhatósági választásokon. Míg a reggeli, illetve a délelőtti órákban a déli megyékben szavaztak nagyobb előszeretettel, most már az erdélyi, illetve a székelyföldi megyékben is megugrott a szavazók száma. Az állandó választási hatóság adatai szerint 16 óráig a szavazati joggal rendelkezők 33,02%-a voksolt az EP és 31,8%-a a helyhatósági választásokon. A részvételi arány továbbra is Olt megyében a legmagasabb, 38,79%. Második a rangsorban Völcsel megye 38,41%-kal, Giurgiu megye pedig a harmadik 38,08%-kal. A legalacsonyabb a választási hajlandóság Vasluyban, azaz 24,23%, Bukarest következik a sereghajtók rangsorában 24,39%-kal. A székelyföldi megyék közül Hargita az országos átlag fölött teljesít továbbra is, itt nagyon megugrott a szavazási kedv az elmúlt órákban, a részvételi arány elérte a 34,26%-ot. Maros megyében 34,1%, Kovászna megyében pedig 33,74% volt a részvételi arány 16 órakor.